Sziasztok! Február 17-e szombat van, ismét találtok egy videótartalmat a leírásban. Mától a videókat remélhetőleg angol, későbbiekben pedig német, akár lengyel nyelvre is le fogjuk fordítani, szóval ez lenne a 2018-as év újítása. Kaptunk 5 lerakodást hétfőre, illetve kedre, van itt 2 Köln, 2 Düsseldorf, illetve egy holland lerakodásunk. Erre kísérhettek el, már persze, hogyha van kedvetek. Első körben én felveszem a pótkocsit, majd elviszem lemosatni a szerelvényt. Ha mindennel meg vagyunk, üssünk össze egy reggelit, majd induljunk az utunkra. Indulnunk kell, mert komoly dugók vannak előttünk. Itt vagyok az osztrák-német határon Höbrancban, és bizony nagyon durva dugók vannak előttünk. Ez itt, hogyha Friedrichshafen felé megyünk, viszont nézzük meg. Tehát nekem Kölnbe kell menni, hivatalosan Ulm felé kell menni. Ezt figyeljétek, mi van itt előttünk. Tehát így néz neki, nézzétek. Ez lényegében egybefüggő. Hóesés miatt van, leállt forgalom, 2 órás dugót mutat, az legalább 3-4 óra hossza. Itt legyél okos, bármerre mész. Itt bizony szívás van. Elmegyünk Memmingennek, viszont Memmingen előtt ki tudunk menni a Bundesra, és végig elmegyünk Ulmig, Bundesen. Jó? Na ezt megmutatom nektek, nézzétek meg ezt térképen, és így viszont elkerüljük a teljes dugót, mert mindenki az autópályán áll, és ezt az útvonalat viszont nagyon kevesen ismerik. A német Bundesen 60 km/h megengedett. Hát van az a pillanat, amikor még ez is soknak tud bizonyulni. Szerencsére jól van takarítva az út, úgyhogy tudok rajta csattogni. Bízunk benne, hogy ez így is marad. Talán feljebb, Illertissen környékén lesz egy picit problémás. Az a kocsi, mintha megcsúszott volna. Tehát feljebb megnéztem a műholdas képeket, és bizony igen komoly havazást mutat erre az egész környékre, Ulmig. Hát jól látszik, itt is van a probléma. Lassan. Nekem mindig egy a lényeg, engem annyira nem érdekel, hogy előrébb legyek, ne álljak dugóba, mert én nem szeretek sorban állni. Nem szeretem, hogyha tolakodnak az emberek, furkálnak. Itt elgurulgatok, nézem a tájat. Igazából nekem ez a kedvenc részem, úgyhogy ha tehetném, én egész nap Bundeseken mennék, bár nem feltétlen ilyen havas, csúszós úton. Szépen haladok, szerencsére a legtöbb turista az Illertissenen keresztül támad felfelé, ott viszont keményen bedugult, előttünk viszont továbbra is semmi probléma, annyi, hogy nagyon lassan tudok haladni, és kicsit olyan keleties lett az út, ugye azért, mert jégbordás az aszfalt, ráfagyott, úgyhogy tényleg óvatosan kell közlekedni, főleg kanyarokban, városokban, időben kezdeni fékezni, és továbbra is előttünk nincsen dugó. Hát ilyenkor van gubanc, amikor jön egy másik kamion, úgyhogy ilyenkor teljesen megfékezem.
A tükröt nagyon gyorsan össze tudjuk csattintani, ugye így van, ő is lefékez. Szépen elmegyünk. Így. Túl is jöttem a Stau részén, felérkeztem Ulmhoz, megállok egy Lidlben, bevásárolok hétvégére, illetve hétfőre. Addig viszont ti nézzétek meg, hogy voltam múlt héten a Neuschwansteini kastélynál kirándulni, erről csináltam nektek egy pár pillanatfelvételt. Erről a kastélyról mintázták a Walt Disney kastélyt. Na, ezt tudtad el? Tehát élőben létezik ez a kastély, tudtad? Na, most megmutatom nektek. Hát itt lent található egy vízesés, egy szakadékkal, oda ki lehet állni így fotózni. Háttérben ugye az Alpok. A kastélyt egyébként a 19. században építette II. Lajos. Ugye Bajorország egyik legismertebb, szerintem legismertebb kastélya. Elmegyek ide hátra, van egy függőhíd, az nem gyenge. Kastélyba én be nem megyek, sajnos úgy látom, hogy mindig fel van állványozva. Én utoljára talán 2-3 éve jártam itt. Voltam már többször is, akkor felébe fel volt állványozva, most viszont már jó hír, csak itt ez az első toronyrész, és talán ott hátul van még egy kicsi. Nagyon szép állapotban megvan ugye így a kastély. Egyébként nem tudom, mennyire tudtok róla, de Magyarországon is található ilyen szép kastély, a Tisza-Dobi. Azt ajánlom nektek, hogy keresetek rá, és nézzétek meg. Nagyon szép. Ajjaj, hát sajnos nem tudlak benneteket elvinni a Marianne hídhoz. Sajnos le van zárva, íme. Itt pedig hoztam valamiféle fánkot. Nézzük csak. Megkóstoljuk? Na persze, hogy meg. Na, megvettem ezeket a labdákat. 3-at adott 2 euróért venni. Jó, összeporcukrozom vele magam. Ilyen édesség egyébként ez. Ja, kóstold meg, ha erre jársz. Finom. Jó, tehát a kastélyban 13 euró a felnőtt. És vannak itt ilyen kombinált jegyek. És ki van írva angolul, illetve németül. Meg is érkeztem a hétvégi parkolóhelyemre, ha még kicsit kalandosan is, de megérkeztem, 50 kilométerre vagyok Kölntől. Egy csodálatos, csendes, nyugodt ipari parkot sikerült találnom, hallgassátok. A madarak, ahogy csicseregnek, nem tudom, legtöbb embernek egy zajos, koszos, mocskos környezet van előtte, amikor ipari parkról beszélünk. Többen kérdeztétek tőlem WC-t, hol találok ilyenkor. Itt van, nem messze tőlünk, egész pontosan 150 méterre található a WC, mint mindig általában 1 kilométeres távolságban van egy benzinkút, egy kávézó, egy pékség, egy bevásárlóközpont, és így tovább. Egy kis séta, senkinek nem árt. Itt el tudsz menni sétálni, itt nem fog semmilyen nációnak szólni, bömbölni, inkább a zenéje, nem csörrennek meg a sörös üvegek, szóval szépen csendben el tudsz lenni, és igazán ki tudod magad pihenni. Én ezért szeretek ide kijönni.
Hétfő reggel van, 5 óra, gyorsan leellenőrzöm a szerelvényt, utána mehetünk Kölnbe. Azért indulok el jó korán, hogy nehogy beakadjak a reggeli kölni dugóba. Inkább a cégnél álljunk 1-1,5 órát, mint csak arra szóljak akár 1-1,5 órát. Reggel igen komoly a forgalom Kölnben. Ha tovább mennénk, nagyon figyelj, mert 3,5 tonnás tiltás van, le van zárva itt egy híd, legalábbis a kamionok előtt. De mi pont itt kimegyünk, ez az utolsó lehetőség, hogy kimegyünk. Vigyázz, nagyjából 170-180 euró a bírság, hogyha átmennél ezen a hídon, de szépen táblázza, itt én szépen el is jövök jobbra. 6 kilométerre van még a lerakóhelyünk, bízom benne, hogy akár nyitva is lesz, és át tudunk állni a másodikra, ahova viszont terminünk van. Látod, már reggel 6 óra 11 perc és dugó van. Köln körzetében, ahol nagyon kevés a parkolóhely, autópályán lényegében nincs is. Tehát nagyon nehéz parkolni, ezért én azt javaslom neked, hogyha itt lenne lerakód, hasonlóan járjál el egy 50 km-re, körülbelül 50 km-re megállsz, előtte is, inkább reggel gyere be. De itt már látható is, hogy van parkolás lehetőség, tehát ezt már is meg tudom jegyezni. Nagyon szép, ahogy befordulsz egyből itt a parkolóhely. Tehát ha itt idáig eljöttem volna, akkor 0 perccel kezdenék. De nem volt erre semmi szükség, hiszen nagyon kevés kilométert fogunk ma megtenni. És valószínűleg ez itt a cégünk. Itt tőlünk balra. Arra figyelj, vannak olyan helyek, ahol bérraktározás van. Tehát elképzelhető, hogy ez a helyünk, ide is hozza a navigáció, tehát szétnézünk, és én úgy döntök, hogy inkább megkérdezem ezt a portát, mert nekem ez gyanús, hogy esetleg nem ez lenne a lerakóhelyünk. Úgyhogy gyorsan én rákérdezek itt az embertől. Oké, ezt jól gondoltam, úgyhogy ide jövünk is be. Így, elakadási jelzőt, hogy ezt visszavesszük, így jó. Ide szépen bejövünk, és azt mondta, hogy a 203-as rámpa mellett tudok bejelentkezni. Ezt megkeressük. Végeztem a lerakodással, 7 óra 11 perc van, 10 kilométerre van a következő. Itt nekem kellett kipakolni az árut, palettát cseréltem,
papírokat mi így szoktuk, hogy ahogy végeztünk, egy ilyen kis tasakba beletesszük, aláírva, raklapcsere felírva, avagy paletta shine írva róla. Ha menjünk akkor a következőre, nem kell felmenjünk a pályára, itt telibe átmegyünk a pályának a túloldalára, 7:30-ra ott vagyunk, és ide viszont nekünk van terminünk, ez ki van itt emelve, 10:45. 10:45, viszont akkor 2 órával vagyunk korábban, fél órával korábban kell bejelentkezni, bízunk benne egy paletta, hogy ilyenkor jön jól a nyelvtudás, hogy lebeszélni, hát ha sikerül, és akkor gyorsan átveszik, és mehetünk Düsseldorfba. Oké, itt elmegyünk jobbra, ide kirön, persze ott van német utasításból, hogy mi az, amit kér a cég. Legyen ugye egy Buchungsnummer, fél órával a termin előtt be kell jelentkezni, amennyiben ugye nem érnél ide időben, úgy fel kell hívd a céget, vagy te szólsz a cégednek, és meglátjuk, mert elvileg ott, ahol jön ki a kamion, szerintem ott lesz az. Bízzunk benne. Aha, ott már állnak bent a srácok. Ilyenkor mielőtt eszetlenül mennénk, nézzük a bejáratot, hogy még lehet az. Aha, ez megfelelő egy ilyen logisztik centrumnak. Navigáció odébb hozza. Figyelj, hát megint nem ír semmit. Irányjelzőt kitesszük, de ez a személyautó parkoló, nem itt. Ott köszönjük, már mutatja is. Nagyon helyes. Lassan, mert utána meg csak nyűg megfordulni. Ott van legalul. Ez zöld. Oké. És ilyenkor ugye megint a német nyelvtudás tök jó, hogyha ki van írva minden, ugye, hogy kellene nekünk valamit csinálni. Előre ki szokták írni, hogy először jelentkezzél be, menj az irodába. Van olyan hely, hogy a parkolóban találsz egy telefont, és azon a telefonon neked be kell tudnod jelentkezni. Ezek bármi előfordulhat. Ugye? Tehát rengeteg információval vagyunk ellátva. Ott is ott van egy. És akkor ki van írva, ugye, hogy a portál jelentkezzél. Oké, hogy ide le. Dobjuk a szekeret. Ugye a bejelentkezés ugye az Anmeldung. Általában, tehát ne a bürót keresd, hanem Anmeldungot. És a Wareneingang, mert ugye lerakodni szeretnénk. Ha Versand, vagy Warenausgang, az pedig az árukiadás. Jó, hát kicsit hátrébb állok, hogy bőven ki tudjanak tőlem fordulni. Mert ne abból induljuk, hogy te ki tudsz. Vajon a kezdő, aki ébred melletted áll, leviszi a tükrödet és meg fog állni, vagy utána keresgéld itt kamerán keresztül, hogy ki volt az. Na, bejelentkeztem a céghez, 10 óra 46 perc van, mész be az irodába, ki volt téve egy ilyen úgymond stop tábla, és akkor egy papírt ki kellett tölteni a rakodási számmal, akkor a rendszámmal, telefonszámmal, ilyesmikkel kitöltöd és bejelentkezel az irodába. És ugye kérdezte az ember, mikor van terminát? Hát mondom 10:45-re. Visszakérdeztem egyből, hogy nekem most ezt ki kell várni? És mondja, persze. Mondom, azért annyira ez nem persze, hogy egy palettán van, mondom az, hogy pak, 5 perc. Hát azt mondja, miért te magad elé engednéd a másikat? Persze, hogy magam elé, hülye kérdés, ne tegyél fel, mindig is magam elé szoktam engedni. Most ilyenkor el lehet azzal álmodozni, hogy jó, majd mindig jön egy, és akkor mindenkit magad elé engedsz. Nem erről van szó. Az ugyanaz, amikor boltba vagy, tudod, bejön az ember egy csomag zsemlével, te meg állsz egy pakolt kosárra. Én még emberrel nem találkoztam, aki azt mondta volna, hogy hátranéz, már ha hátranéz, hogy nem engedett maga elé. Mindezt mondtam, gyere, hát itt van, kész. Tehát mindegy. Azt mondta, hogy ha lesz üres hely, akkor hamarabb behívnak, hát 3 órára. Jó, figyelj, termin, én ezt megértem. Csak itt most az egyen van a hangsúly, az kiszippantja, és már el is mentünk innen. Mindegy.
Kezdtem a lerakodással, 9 óra 15 perc van. Na most ez úgy nézett ki a dolog, hogy leadtam a telefonszámomat, tehát magyar telefonszámot leadtam, és szerencsére akkor idő előtt így behívott. A fej volt telefonon, én vagyok a transzpónás, igen, akkor gyere a 44-es rámpára, majd az irodába. Ezt így németül ugye elmondja. Rendben. Ráálltam, jött egy sofőr, kérdezem tőle, hogy hol az iroda. Az teljesen elő. Tehát magyarán jobb lett volna, ha előbb iroda, és úgy rámpa. Mindegy. Elindulok, bandukolok előre, látom középen van egy ilyen irányító részleg. Oda megyek, mondom, enni nem kér, megkérdezem. 44-es rámpánál vagyok, szeretnék jelentkezni az irodába, hol kell? Nem. Menjél vissza a rámpához, várjál ott. Rendben. Oké. Visszamegyek, de minden sofőrnek a kezében volt egy karton, nekem meg sehol a karton. Ugye? Gondolom az irodába megkapom. Visszamegyek, nyitom ki a rámpát, és jön egy rakodó hölgy. Papírom? Nincs. Mondom, és már szavamba vágott, de azonnal miért nem megyek, meg hogy nekem előbb oda kell menni. Mondom, várj, álljál meg. Nem szeretem, amikor lehúrognak, tudod? Mondom, állj. És így jön a fontos, a nyelvtudás. Ha nem beszéled a nyelvet, nem tudsz válaszolni. Nem tudsz mit mondani. És rögtön szarul esik, ugye, hogy lehúrognak. Mondom, figyelj, én voltam, ő ezt mondta, én ide jöttem, én itt vagyok, ne engem bánts, mert én menni akartam. Ja, jó, oké, akkor mi az, most már vedd ki azt az egyet, cseréld ki a palettát, oda telefonálok, menjél, és akkor csak alá kell iratnod. Jó. Érted? Figyelj, nem kell nyelvtudás. Lehet activitizni, lehet káromkodni, lehet szidni. Az isteneket lehet szidni, mindenkit. Magadról ne felejtkezzél el. Nem nekem tanulsz, nem neki tanulsz, magadnak tanulsz, ezt sokat hallottátok az iskolában. Nekem 8. Nálam ugye vannak ezek a kamionos nyelvkönyvek, tudsz belőle nagyon jól tanulni. Tehát nem kell nyelvtudás. Hogy fogod megoldani a problémáidat, az meg legyen igazából a te problémád, igazából senkit nem fog érdekelni. De látod, itt van 10:45-ös termék, 9:17-kor gurulunk ki, mert tudtam neki szólni, hogy hát ne, szedjünk már, légy jó, vite. Érted? Ne várjak már itt most egy palettával. Része. Általában egyébként a kamionozásnak ez az utolsó 4-5 kilométer a kérdés, hogyan oldod meg a rakodást, az árarögzítést, a bejelentkezést, az adott problémákat. Autópályán igazából itt olyan nagyon extrát nem tudsz csinálni. Persze a maga kerülő utak, az, hogy egy dugót hogyan tudsz elkerülni, hogyan találsz parkolót, az egy másabb jellegű dolog, de a fő tényező az itt játszódik. Az utolsó 4-5 kilométeren történhetnek általában a problémák. Azt nézem, hogy jobbra még ez a vevő. Valami katonai dolog van mellettünk. Igen érdekes az az épület. Azt nem mondanám, hogy tetszik. Fényes lemezekből van a külseje csinálva. Kifejezetten csúnya. Nekem legalábbis olyan gicses. Hát mondjuk nem egy kikötő jellege van a környéknek, de csak azért, mert ugye kerülővel jövök, de ott kell menni, ott megy a kamionnal, nekünk ott kellett volna jönni, csak ott meg dugók. Benéztünk ide is. Figyelj, kávézó, sétáló utca, nekünk ez olyan teljesen normális dolog, hogy ilyen környéken vagyunk. Na mondjuk ezek így azért tetszetősek. Behajtani tilos. Aha. Behajtani tilos van. Hát ott ment egy kamion is. Hát figyelj, ott jönnek, hát mi ezt értetted egyébként? Itt jönnek a kamion. I don't know. Hát ott megy a kamion. Mi, ha behajtani tilosról beszéled? Voltunk egy-két ilyen környéken, ezért szeretek itt dolgozni. Van benne egyfajta drukk, egy kihívás, hogy meg tudod ezt oldani, hogy egy építkezésre bemész és megoldod, nem az, hogy bemész, ott egy
láger, ott egy rámpa, és akkor ráz, és vége. Ez olyan snasz, ez olyan szar. Nekem ez kell, valahogy ez a kihívás része. Mi fog ott történni, tudod? Minden nap más, izgalmas, nem unalmas egyáltalán. Ajjaj, kezdődik a probléma. Jó, megkérdezzük, mert nem fog itt kerimbókászni. Hát van valami megforduló. Odaig elmegyünk. ...44, akkor vissza volt egy. Jó, ott megfordulunk. Mehetünk is a következőre, ami 11 km, így oda 10 óra 51-re érkezünk meg. Lényegében ez így frankó, bár így menne minden nap. Most úgy mondják, akkor olyan hagyjuk. 42, 94. Az jó az utca, 88. Hát csökkenő. Ó, az építkezés nem látom. Mit szólsz hozzá? Elvileg ide hozza. Előzzük, hát előzzük. ...56, 54... Ajjaj. Itt nem kellene elnézni, úgy érzem, pedig itt az építkezés a balra. Na jó, figyelj, én azt csinálom, hogy itt még megállok elakadási jelzővel, 46. Megnézzük, hogy mi van itt a 42 szám alatt. Hopp, figyeld, ott meg 32, kicsit réfás, 46, 32. De itt lesz az akkor bal kézre. Na most itt így akkor leparkolunk. Igen, csak az a baj, ugye, hogy nem tudnak tőlünk akkor elmenni, aki akar valaki menni. Akkor telefonálunk. Tehát van nekem megadva egy kontakt. Vagy nincs. Nincs, az az előzőnél volt. Ja, de itt van. Herr, akárki, na nézzük. Gyorsan hívjuk fel. Ja, servus, ich bin eine LKW-Fahrer, ich komme aus Österreich. Ich habe eine Palette. Wo? Ja. Ja, ich stehe auf Hauptstraße. Weißt, ja. Weil hier ist die linke Seite, hier ist eine Baustelle. Zwei Gebäude, ja. Müsst reinfahren, oder? Aha. Na warte mal. Dann ich bleiben hier auf Hauptstraße, das ist gut, oder? Okay, danke dir. Danke. Tschüss. Jó, na, nagy nehezen csak sikerült kibogarászni. Ugye nem értem, hogy azt értem, hogy két épület közé, de várják, két épület hova? Na és ez a baj. Na ezt tanultam meg a Transconánál. Emlékeztek arra, amikor a kórházas jelenet volt, és a kamerát lecsaptam ide a földhöz, mert mentem a fejem után, elmondtam, nem értettem, gyere tovább, és majd a kukoricásnál ott jobbra, meg... Figyelj, én itt vagyok, jó? A házszám nagyjából itt van. Látsz most? Azt mondja, hogy igen. Jó, akkor bitte.
gyere ide, és mutasd meg, mert én oda most, figyelj, hova? Forduljak meg, és onnan, innen, ennyire nem jó a német nyelvtudásom. Hoppá, viszont van egy probléma. Most jövök rá, itt jár a villamos, nem fér el mellette. Az nem úgy van, hogy kicsit kikerül, az nem tud kikerülni. Jó, rendben, mindegy. Remélem, hogy jön az ember, ha nem persze, akkor megyünk. Még jó, hogy nem hagytam itt a kamiont. Figyelj, olyan gyorsan itt lehet hagyni, leáll miattad az egész forgalom. Vigyázzál, mert ugye te benne vagy a munkában, és észre se veszed sín. Hát jó. Jó, az előbb elment a villamos arra. Szép lenne. Hát bízom benne, hogy mindjárt jön az építő, vagy az a munkás. Jó, na, szerencsére jön az emberünk. Úgyhogy már integet. Úgyhogy itt. Oké, szuper, szuper, szuper. Na. Itt erre figyelj a bekanyarodásra, hogy a kocsikat el ne vidd. Tehát inkább toljál hátrébb. És ne sarkon fordíts, az nem jó egy ilyen helyen. Legalább egy 2 méter, legalább szerintem 2 méter körülbelül. Az a biztonságos. Tehát én ezzel szoktam úgy fordulni, hogy elhozod kicsit balra, bejebb hozod a hátulját, és utána fordítod el. Servus! Servus! Schön, auf dich habe ich gewartet. Also du kannst daher einmal so rumfahren und da hinten wieder raus. Du musst nicht hier auf dem Gelände drehen. Ach so, ja, okay. Ich brauche am Ende des Gebäudes okay. Brauche ich die Leuchten ungefähr. Guck, wie du dich da hinstellen kannst. So kurz vor den Dixies irgendwie. Vielleicht auch schon rum. Okay. Ja, und dann laden wir da ab. Okay. Na nézzük akkor itt ezt a mutatványt. Tehát itt lerakodunk, itt hátul. Ez megint szerencse kérdése. Esőbe jössz? Hóba jössz? Szerencsénk van, úgy gondolom, mert hát lehet nyakig úszni a sárba. Főleg a legszebb, amikor megmondják, hogy szedd le. Milyen jó, hogy kiúztam azt a palettát, látod? Gondolkodj előre, gondolkodás volt. Legtöbbször ennyi múlik az, hogy jó kamionozó vagy nem. No, akkor lássuk innen a kimenetet. Ez külön megér egy izgalmat. Már legalábbis én bízom benne, hogy én nem látom az utat. Van hely. Hát azért nem láttam az utat, mert nincs út, hanem sárban. Navigációtól mit akar? Nem fogod elhinni, át akar vinni szem egyenesen. Kinyúlsz. Az a durva egyébként, hogy van kamionos, aki bemegy. Tehát nem az a durva, hogy oda vinne a navigáció, hanem van, aki oda bemegy. Egyenes. Simán itt átvisz a lakótelepen. Ha videó, hogy nincs tiltás, ezt mondom. Ha nincs tiltás, ez víz. Hát ő nem ember, ő nem tudja. Poénból be kéne menni. Várjál, hogy fordulunk ki? Balra vagy jobbra? Mind a kettő irányba mehetünk. Egyszerű balra a kocsi miatt. Menjünk balra. Ilyet balra. Na jó. Akkor megkezdjük utunkat, elmegyünk valameddig és megvesszük a napi jegyet Hollandiában. Ugye telefonon keresztül fogjuk megvenni, ezt megmutatom nektek, és hány napra veszünk? 2, ugye? Mert ma
az biztos, hogy benne leszünk, és holnap szintén biztos, hogy benne leszünk, mert nem fogunk tudni visszarakodni, ez az egy, ami biztos. Akartam volna nektek csinálni egyébként drónfelvételt, de intelligensek, legalábbis ez a DJI, ez nagyon intelligens, nem enged felszállni. Tehát kiírja, hogy reptér van a közelbe, és bum, ennyi. 2 métert enged, és ennyi, semmi nem tudsz vele kezdeni. Hogy ilyenkor a repülőtér, tehát az irányító torony kap-e arról információt, hogy én tegyük fel, megkíséreltem egyáltalán, hogy ott lebeg egy drón, ezt nem tudom. De nekem nem engedélyezi. Komplett térképet látok, ezt majd be fogom nektek mutatni, mert így most feleslegesen magyarázom. Nagyon intelligens, nekem ez nagyon tetszik. Mert nekem eszem áll, tehát én nem azért drónozok, én nem akarok senkit lekukkolni. Én az adott szituációt bemutatni, az úgy oké. De tehát így városban volt a kérdés, hogy itt városban lehet, nem, szigorúan tilos. És én azért sem reptetném, mert a meghibásodás mindig benne van, ugye műszaki eszköz. Hátra behajtott tükröt, de inkább húzódj beljebb. Én így gondolom, így. Ilyenkor lezárom a belső sávot, tehát ilyenkor benne állok ebbe a sávba, mert ő várhat, én viszont azért nem fog centizgetni kocsikat. Tehát bármikor lezuhanhat, és gondold el, hogy csak fél kiló, de amikor fent vagy egy 100 méter magasságban, az a fél kiló az úgy fejemben lakít, hogy hirtelen a játékból, a szórakozásból börtön a vége. Ennyi. Felszabadult gyorsan lezuhanyozni, 14:38-ra érnék most oda, tehát egy ilyen gyorsba lezuhanyozok, így meg is lesz itt álltam 15 percet, ott meg lesz még egy fél óra, így megvan megint egy 45-ösöm, és akkor délután 3 óra körül meg is fogunk érkezni. I call up the doctor, I asked him if he got a clue. What's wrong with my heartbeat? I'm stumbling like a fool. I'm hooked up on nothing, no promises been made. I can't see the logic, a reason in faith. Tell me what I should do. Why am I this blue? When my blood is red, you're inside my head. I cannot keep it cool. Breathing in, breathing out. Where's the oxygen? Can't feel the breeze, though I see the leaves trembling in the wind. You got me intoxicated, intoxicated, intoxicated. You're toxic to me. Három kilométerre vagyunk az utolsó lerakónktól, bízom benne, hogy leszednek. Délután 3 óra van, úgyhogy igyekeztem, azért nem volt semmi probléma előttünk. És közben megkaptam a visszarakót is, tehát holnapi felrakó, állandó helyre kell, hogy menjek, és megyünk vissza Ausztriába. Azt majd még meglátjuk, hogy belefér-e a mai videóba az, hogy merre lesz a következő felrakóhely, mert akkor mutatom nektek még egy érdekességet, hogyan lehet hajózni egy ipari parkból, ezt szerintem érdekelne benneteket. És esti kikapcsolódás, hajózunk egyet. Na igen. Na de ez még odébb van. Először is ehhez, hogy összejöjjön, le kell, hogy minket szedjenek, és akkor megyünk át Rotterdamba. És ugye felmerül benned, hogy honnan tudok ilyen helyeket, ugye, mivel azért én lényegében minden egyes napom erről szól már egy jó ideje, hogy menni, kirándulni, biciklizni, futni, annyi helyet befutkároztam, hogy egyszerűen felfedeztem a környéket. Hoppá. Látod azt a tükröt? Nem, és az tükör volt! Fú, de ronda. Ott van. Aha. Jöttünk. Várjál. Ide hogy kell bemenni? Jó kérdés. Hát rámpás. Csak ez a 22-ös. Aha. Hát menjünk be itt, ugye. Azt mondja, hogy az
be is jöttem, és lerakodunk jó kis szűkös helyen. Meglátjuk, szerintem rámpáról kell, a 20-ashoz kell menni, hogy az rámpa vagy valami kapu, azt nem tudom, de itt még nem voltam, az biztos. Így, és azt mondta, hogy jobbra, de valószínűleg nem itt. Aha, itt van, bejövő áru. Incoming goods. Okay. Végeztem a lerakodással, 15 óra 55 van, úgyhogy mehetünk Rotterdamba a felrakó helyre, és akkor meglátom jó, hogy milyen lesz az időjárás, elviszlek benneteket egy hajókirándulásra még így bele az éjszakában. Na, ez nem a megszakadt 9 órás pihenő idő. Na tehát, hogyha leparkoltunk, hát ide az ipari parkba, és innen elsétálunk, gyorsan megnézzük, hogy mikor indul a hajó. Én azt hiszem, hogy minden óra 10 percében indul egy hajó, és nem hajó, hát busz, vízibusz. Na azt gyertek, megmutatom nektek, megnézzük a menetrendet. Pont lekéstem a buszt, ott megy. Akkor 50-kor indult. Na mindegy. Hát jön egy másik is, de az. Úgyhogy sajnos ott megy a buszunk. Így egy óra múlva fog elvileg menni, de ezt mindjárt megnézzük, jó, hogy hogyan megy. Tehát ide lejössz a kikötőbe. Ezt teljesen véletlenül fedeztem egyébként fel, mert innen nem tudsz átmenni, és a túloldalon van a belváros. Érted? És azzal a busszal 2 euróért bejutsz innen egyébként. Hihetetlen. Itt vagy egy ipari parkba, és mindjárt bent vagy innen. 5 perc alatt érsz át Rotterdam belvárosába. Jó, és akkor elstartolunk. Hát megnézzük így a sebességét, elvileg, ha sikerül rögzíteni, mert néha van ezzel is probléma. Na, kérlek szépen. Elstartolunk, és akkor szerintem ti látjátok a sebességet. Nagyon a másik irányba azért nem kamerázok, mert ugye arra vannak az emberkék. De majd, hogyha ráfordulunk itt az egyenesre, akkor azért persze szétnéztek. Addig így élvezzétek. Eljöhetünk erre is, de úgy ott arra, hogy semmi nincs. Úgyhogy itt egy ilyen kilátó lesz, rögtön kinézünk erre is. De a jobbra van egyébként a város. A balra, arra mész kifelé, ugye Anglia felé, tehát az a nyugati part. Reméljük, hogy nem balra akar menni, hanem jobbra, mert nekünk jobbra kell elstartolni. És ott már látszik a belváros, ha látszik, a toronyházak, na oda igyekszünk. Így van, ráfordul. Nem, pont megy egy hajó, lesz itt verseny is, kérlek szépen. Le lehet közvetíteni. Hát eléggé kellemetlen, angolos az idő. Egyébként itt nagyon sokszor Hollandiában, főleg így a tengerpart, óceánpart mellett. Tehát nagy izgalom nincs, inkább az, amikor lerúgja a hajót, vagy hát kompot, busz, nem is tudom, minek nevezzük ezt, figyeld, megindítja a szekeret, és adja neki. Nagyon le tudnám rúgni, egyébként lepadlóznám én is. Nem, mint egy motorcsónak. Nagyon kemény. Na most már én is kíváncsi vagyok, hogy mennyivel bír menni. Mert még ez nem a magsebesség, még szokta rúgni tovább. Kinézhetünk erre is. Ajaj, húzatos, húzatos. Hát visszajövök hátra, mert kegyetlenül leviszi a búrámot a szél, hallod? Ez az élet. Ez a feeling, hallod? 9 órás pihenő, ha? Hát ezzel szerintem aztán úgy gondolom befejezzük ezt a videót. Tudom, még maradnátok. Én is, de hát maradjon valami a következő részre is, oké? Szerintem innen folytatom nektek. És
Srácok, én úgy gondolom, igen színes volt ez a mai videó, úgyhogy én most elköszönök, bemegyek Rotterdamba, vásárolok valami kínai motyót, azt legközelebb pedig, ha találtok érdekeset, akkor azt megmutatom nektek. Együtt elkészítjük, mint a csigabigát, oké? Hát ha van kedved, iratkozz fel, tarts velem legközelebb is. Igyekszek nektek tartalmas videókat gyártani, meglepetés az pedig mindig vár rátok, meg rám is. Sziasztok!